Frekvenciagyógyítás hangvilággal. Június 1-én Tenújcséva tart egy frekvenciaterápiás workshopot Budapesten. Éva, aki Ausztráliában él és gyógyítással foglalkozik évek óta, most hazahozza nekünk ezt a különleges gyógyítói rendszert, amit Ausztráliában tanult. Szia Éva! Kérlek, beszélj erről a módszerről és a képzésről, amit június 1-én Budapesten tartasz. Szia, Laci. Igen, nagyon várom, szeretném megosztani Budapesten is azt a tudást, amit itt elsajátítottam. A frekvencia gyógyításnak egy olyan speciáliságával foglalkozom, amelyben többek között hangvilákat használok. Egészen a fogantatástól a jelen pillanatig oldunk érzelmi blokkokat, traumákat, stresszt a fizikai testből, segítjük az idegrendszert, a hormonrendszert gyógyulni, és hát az egész fizikai testnek segítjük a regenerálódását különböző fizikai, érzelmi, mentális nehézségekből. Úgyhogy ezeknek szeretném a gyakorlati tudását átadni egy öngyógyító gyakorlatilag frekvencia gyógyítással kapcsolatosan, amelyet egy egynapos workshopon fogok megosztani veletek, és hát illetve ezen kívül pedig még a Klárishajon a Dunán Budapesten fogok még tartani 2 hétig személyes kezeléseket, akit érdekel, ami egy másik lehetőség arra, hogy még mélyebbre tudjunk menni akár, és tudjak segíteni abban, hogy egy-egy személyes kihívással valaki tudjon segítséget kapni. Hogy képzeljük egy ilyen workshopnak a gyakorlati kivitelezését? Oda megyünk, és akkor mi történik velünk? Röviden ezt el tudod mondani? Igen, természetesen. Tehát ez egy körülbelül 8 órás egésznapos workshop lesz. Uh-huh. Én biztosítom a hangvilákat, különböző frekvenciájú hangvilákat, és ezeknek a használatát fogom megtanítani mind olyan területeken, hogy a fizikai testen hogy kell használni, az auránkban hogy kell használni, az energetikai testünkön, illetve érzelmileg hogy tudjuk segíteni egy-egy régi traumatikus élethelyzetnek a gyógyítását. Tehát ezt fogjuk egész nap gyakorlatilag részletesen megtanulni, és hát ezen kívül természetesen egyedi eseteket is fogunk megnézni, ebből is együtt tudunk tanulni. Csodálatosan hangzik, én már nagyon várom ezt a workshopot, és örülök neki, hogy hazajössz és megtanítod nekünk ezt a technikát. Én is Köszönöm. köszönöm. Köszönöm szépen, Laci, várom én is. Szervusz.